Devi temploma. A Mansi Devi, ez a név nem más, mint Durgának, Siva feleségének egy másik neve. Egyébként egy pár kilométerrel odébb egy másik hegy tetején van egy úgynevezett Chandi Devi templom, ugyanennek az istennőnek van szentelve. Hát látjátok, elég nagy sikere van a templomnak, elég sok hindu jár ide. Nem véletlenül, mert Durga Devi vagy Mansi Devi az anyagi energiának az istennője, félistene, és a hindu különböző anyagi áldásokat kérnek tőlük, gazdagságot, főleg jó férjet a nők, általában, hogyha majd körülnéztek, látjátok, hogy főleg nők vannak, gyermekáldás, illetve valaki például meddő, akkor ez egy szokás itt Indiában, hogy eljön Durga Devi valamelyik templomába, és akkor felajánlást végez neki, és akkor itt megkapja az istennőnek az áldását, és akkor könnyen teherbe tud esni, ezt itt a hinduk ezt elfogadják, és egy elég komoly gyakorlata van ennek a fajta áldozatnak is. És transzcendentális jellege az imádatnak nincs igazából egy ilyen adok-veszek hangulat, hogy jövök, imádlak téged, de akkor tartsál engem jól anyagilag. És ha Indiában megszámolnánk, hogy hányan imádják Chandi Devit, majdnem mondhatnánk azt, hogy a legtöbb ember Durgának valamelyik formájához fohászkodik. Értelemszerűen azért, mert a legtöbben anyagi gondolkodások, még Indiában is, és az önmegvalósítással csak kevesen foglalkoznak. És hát látjátok, jó nagy tumultus van, tehát halljátok, hogy itt kiabálnak, mindig mondják, hogy Chandi Devi ki jai, vagy Durga Devi ki jai, ez egy ilyen éltető felkiáltás, és akkor utána mindenki hazamegy és örül, hogy akkor is legalább megvették a ezen a területen is. Van-e kérdésetek? Települést, ez hogy hívják maga? Ahol most vagyunk, ez a Haridvár. Na most magáról a városról, meg majd innét a hegyről le tudunk nézni, a város elhelyezkedését meg tudjuk nézni. Arról majd nem itt beszélek, hanem kicsit nyugodtabb körülmények között, jó? Mert ott akkor van más dolog és több dolog, amiről esetleg szeretnék beszélni. Most beállunk a sorba, végigmegyünk, hát itt ilyen karámok vannak. Indiában szokás, hogy ahol egy helyen sok ember, szent helyeken sok ember jelenik meg, akkor ott karámokat hoznak létre, mert úgy nem fogják egymást eltiporni az emberek.